Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni adásában ezen a gyönyörű napon. Nekünk sem volt kedvünk otthon maradni, úgyhogy inkább eljöttünk a Dunára egy kicsit hajókázni. Ellenben nem hajózunk, hanem egy szárazföldi jachtot mutatunk be nektek, ezt az 1960-as Lincoln Premiert. A második világháború után megkezdődött az űrverseny és az űrkorszak időszaka. Ez mind a Szovjetunió, mind Amerika, később pedig Nyugat-Európa autótervezésére is hatással volt. Ez annyit jelentett, hogy az egyes gyártók igyekeztek olyan formatervekkel előállni, amik valamilyen módon utaltak az űrre, űrutazásra vagy űrrepülésre. A korszak másik érdekessége, hogy az amerikai gyártók rájöttek, hogy az embereknek igenis volt pénze új autó vásárlására, tehát évente új modelleket mutattak be. Ez annyit jelentett, hogy minden szeptemberben új formatervvel álltak elő, viszont az egyes modellév belső típusok gyakorlatilag ugyanúgy néztek ki, egymás klónjai voltak, csak nagyon apró részletekből jövünk rá, hogy melyik modellről is beszélünk. Akkoriban nem a nagy fekete SUV-ok jelentettek státuszszimbólumot, hanem az autó gyártási éve és a márkája. A típusjelölés, ami akkoriban nem is nagyon létezett az USA-ban, inkább csak a szűkebb ismeretségi körnek szólt. Korábban már egy hasonló autót, egy 58-as Continentalt mutattunk be nektek, ami kicsit eltér ettől a változattól. Ez annyit jelentett például, hogy az autó orrszerkezetét, illetve inkább hűtőrácsát, lámpáit kicsit áttervezték, másfajta díszeket kapott, plusz az ikerlámpák, amiket 57-58 környékén engedélyezett az amerikai állam, azok már nem egy külön önálló foglalatban, hanem a hűtőrácsba integrálva szerepeltek a géptesten. Ezeket az ütközőket Dagmar ütközőknek nevezték. Ezeknek a jellegzetessége, hogy rakéták megjelenését utánozzák. Külön érdekesség, hogy ezen még külön kis gumis jellegű felület is található. Na de mi az, amit még átterveztek az 58-as és 9-esekhez képest? Nagyon hasonlítanak, viszont nagyon pici módosításokat észrevehetünk a géptesten, amiknek igazából a célja az volt, hogy egy 3 éves autó már korszerűtlennek, elavultnak tűnjön, és ezért ösztönözzék az embereket az új autó vásárlására. Magának ugyanúgy, mint az 58-as, 9-es és ennek a 60-as formatervnek az érdekessége, annak ellenére, hogy lekerekített ívekből állították össze, mégis mondhatjuk rá, hogy egyes helyeken inkább szögletes jelleggel bír. Ez nem véletlen, mivel a Ford ebben látta a jövőt, mind a 3 nagy gyártónak megvolt a saját ideája. A mopárok az uszonyokba, a General Motors a temérdek krómban látta a jövőt, a Ford némileg csak részt vett benne, viszont többnyire ki akart maradni. Emiatt a lekerekített ívek és a néhol szögletes megjelenések miatt ezeket a szériákat, a Lincolnnak ezeket a szériáit úgy nevezték, vagy úgy gúnyolták, hogy húsvágó bárdal faragták ki őket. Ami még különbözik az 58-as és 9-es változatoktól, hogy az első kerék mögötti díszt kicsit áttervezték, ráadásul az orrszerkezet már nem nyúlik ki a géptestből, hanem egyenesen lecsapták. Ráadásul még a lökhárítót is áttervezték. Az autó hosszában láthatjuk ezt a hatalmas krómcsíkot, ennek gyakorlatilag az volt a szerepe, hogy ha az autó parkolt, állóhelyben volt, akkor is azt az érzést keltse, hogy az autó mozgásban van, száguld. Ennek az autónak csak egy darab tükre van, plusz egy belső tükör, akkor az anyós oldali még extrának számított. Ebben a modellévben, ugyanúgy, mint ahogy az 50-es években gyakorlatilag végig, a Lincolnokat
és kontinentálokat, meg gyakorlatilag bármelyik amerikai autót többféle kivitelben lehetett rendelni. Voltak kabriók, 2-4 autós limuzinok, kombik, viszont ennél a Lincolnnál elmondhatjuk, hogy ez egy hardtop 4 ajtós limuzin, ami annyit jelentett, hogy a B-oszlopot gyakorlatilag elhagyták. Ennek apró jelét még láthatjuk is. A hátsó ajtóknál találunk egy B-oszlop csonkot, ami egészen az ablakig jön fel. Mi az a hardtop? Gyakorlatilag keménytetős jelent, a hardtop convertible, vagyis keménytetős kabrió kifejezésből származik. Ennek eredetileg semmi köze nem volt a kabriózáshoz, lényege az, hogy a kabriózás illúzióját keltse, mind távolról, mind pedig az autó utasai számára. Gyakorlati funkciója nem volt, inkább csak a külsőségeknek szólt. Ha kicsit hátrébb jövünk, a C-oszlopoknál láthatjuk, hogy hátra is panoráma szélvédőt kapott, illetve azt, hogy az előző modellévhez képest az uszonyokat megint áttervezték, kicsit más lett a dizájn, és talán méretben ugyanakkorák vagy kisebbek. Ahogy mondtam, a Ford márkái, tehát a Ford, Mercury, Edsel, Lincoln és a Continental nem nagyon akart részt venni ebben az úgynevezett uszonyháborúban. De honnan tudhatjuk, hogy milyen modellről beszélünk, hogyha az autók gyakorlatilag azonos modelléven belül ugyanúgy néztek ki? Ebben az évben, 1960-ban a csúcsmodell a Continental volt, amit a Premier követett, majd a sort a legolcsóbb Capri zárta. Abból már tudhatjuk, hogy ez nem Continental, mivel másfajta hátsó lámpatesteket kapott, viszont ami mind a 3 évben, mind a 3 modellen azonos volt, hogy a tanksapkát ide, a hátsó embléma mögé rejtették el. Ennek elvileg az volt a különlegessége, hogy teljesen mindegy, hogy a benzinkúton hol parkolsz, vagy melyik oldalra állsz be, ugyanolyan távolságra kell elhúzni a töltőpisztolyt, és nem kell egészen az autó másik oldaláig eljönni vele, hogyha netán elrontanánk. Ami még az 50-es évek Lincolnjaira jellemző volt, az akkor megszülető Lincoln embléma. Ennek valójában az a története, hogy a Caprik és a fölötte elhelyezkedő Premierek 56 környékén egy aranyszínű lovag figurát kaptak az orrukra, viszont a Continentalokat meg akarták különböztetni. Ezért a későbbi Lincolnok már örökölték a Continentalokhoz tervezett emblémákat. Ebben a korszakban amerikai autók tekintetében egyedinek számított, hogy a motorháztető előre bukott. Ez inkább egy európai jellegzetesség volt, állítólag az volt a fő szerepe, hogy ha menet közben elengednek a zsanérok, akkor ne csapódjon a sofőrnek az arcába. Akárcsak a 60-as Caprikat és Continentalokat, ezeket a Premiereket is egy 7,1 literes V8-as motorral látták el, amihez természetesen egy automataváltót párosítottak. A modellévenkénti módosítások nem csak az autó formatervére, de az utasterére is hatással voltak. Ha megnézzük például a Laci 58-as Continentalját, annak a műszerfala egy nagy egységből állt, viszont 2 évvel később a 60-asokon már a különböző visszajelzőket önálló foglalatban helyezték el. Mivel ez egy luxusautó, abból is középkategóriás a Lincoln családon belül, ezért szinte természetes, hogy szervókormánnyal, automataváltóval, akkoriban még extrának számító analóg órával, rádióval, sőt, még légkondival is ellátták. Ami egy külön érdekes, hogy 2 üléssorral rendelkezik, mind a kettőn 3-3, összesen 6 ember szállítására alkalmas.
a váltón D1 és D2 fokozatokat találunk, a D1 2, a D2 pedig 3 fokozatot engedélyezett. Ez miért volt jó? Városi araszolgatásra inkább a Drive 1-et, autópályán pedig inkább a Drive 2-t használták. Több elektromos kiegészítőt is látunk az autón, mint például az elektromosan állítható ülések és ablakemelők. Annak ellenére, hogy légkondia is van a kocsinak, itt még elefántablakot is tudunk nyitni ennek a kis pöcöknek a nyitásával. A tükröket külön kézzel tudjuk állítani. Az űrverseny az autónak az apróbb részleteire is kiterjed, például ezeket a kapcsolókat úgy formázták meg, hogy rakétákra emlékeztessenek. További 50-es évekbeli amerikai jellegzetesség a panoráma szélvédő, ami egy nagyon jó megoldásnak tűnik, hiszen a kanyarokat nagyon jól be lehet vele látni, viszont egy B-oszlop nélküli hardtop tetővel kombinálva borulás esetén nagyon veszélyes. Rengeteg krómot találunk benne, és térkínálata is nagyon jó, mivel én vagyok 172 centi jobb napomon, hát én bőven elférek, szerintem egy ilyen 10-15 centi még biztos van a fejem és a tető között. De nézzük meg hátul mi a helyzet. Na, hátul egy kicsit több helyünk van, hogyha a sofőr mögé ülök, akkor gyakorlatilag még ki is tudom nyújtani a lábaimat, és annak ellenére, hogy a tetővonala lefelé, hátrafelé lejt, így is még bőven elférek, ott is van egy 10 centi. Ha középre ülök, akkor azért kicsit át kell rendezni a lábaimat, viszont mellettem még 2 ember bőven elfér, és fejtér is van elég. Az autóban nem csak elől, de hátul is találunk különböző lámpákat. Itt például van egy olvasó lámpa a C-oszlopban, amiket akkoriban opera lámpáknak neveztek. Ez is csak egy ilyen flancos, különleges kifejezés arra, hogy olvasó lámpa. Hátul is több anyagot használtak, bőrt és szövetet is. Ráadásul, ami még akkor érdekességnek számított, ma már inkább fura, hogy a luxus autókat nem csak 1 vagy 2 hamutartóval látták el, hanem minden ajtón volt egy hamutartó, aminek még saját szivargyújtója is volt. Ami még talán pozitívum itt a 60-as Lincolnok kapcsán, hogy a B-oszlop csonkja az nem foglal el helyet a lábtérből, hanem nagyjából az ajtó vonalában indul, és nem úgy, mint mondjuk egy 60-as Imperialon jön el nagyjából idáig a talapzata vagy a talpa, és foglalja el a lábtér egy részét. Na de nézzük is meg a csomagtartót. Ahogy ez egy amerikai luxusautótól elvárható, ennek a csomagtartója is mondhatjuk, hogy több hullás, meg is mutatom. Az érdekessége, hogy a kulcsot fejjel lefelé kell a zárba illeszteni. Ezt a kis fület itt felhajtjuk, bedugjuk, elfordítjuk, és hát gyakorlatilag ide az egész életünk befér. Ezt be is bizonyítom, mert ebbe is bizony be fogok feküdni. Hát, ha minden igaz, akkor én ebbe itt most hosszába el fogok férni. Mondom, vagyok egy 170-72 centi. Hogyha nem lenne itt az emelő, akkor gyakorlatilag tényleg be is férnék. Szerintem még kétszer is. Ja, és hogyha már emelő, kifejezetten ennek az autónak az érdekessége, hogy még az eredeti emelési útmutatója is itt van még mindig a csomagtérben. Gyakorlatilag az azt mutogatja, hogy a lökhárítók alján találunk egy kis pöcköt, ahova be tudjuk illeszteni az emelőt, és csak egy oldalról egy ponton fel tudjuk emelni. Akkoriban még nem mankókerekeket, hanem úgymond teljes értékű pótkerekeket adtak, amiről csak simán levesszük a borítót, kiszereljük, berakjuk, és már mehetünk is tovább. Természetesen ez is fehér falu, mint ahogy akkoriban minden luxusautónak a gumia fehér falu volt. Csomagtartó mellett találjuk az antennát is. Ugye az előbb mondtam, hogy az akkoriban extrának számított, mármint a rádió számított extrának,
az már csak külön extra volt a rádión túl, hogy önállóan kereste az állomásokat, és magából az utastérből lehetett ki- és behúzni. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Ha megtetszett ez a 60-as Premier, akkor látogassatok el a VIP Classic Cars oldalára, ahol különböző eseményekre, esküvőkre, találkozókra ki is bérelhetitek. Sziasztok!